Egy iPhone 13 minit hoztak be hozzánk kijelző és aksi cserére. Leszereljük a kijelzőt és lepattintjuk a szalagkábeleket. Kivesszük a régi aksit a helyéről és beszereljük az újat. A régi kijelzőből kiolvassuk az adatokat, hogy ezt rá tudjuk írni az új kijelzőre. Ha ezt nem tesszük meg, a telefonon nem lesz elérhető a True Tone funkció. Felcsatlakoztatjuk az új kijelzőt, és ráírjuk az adatokat. Ezután összeszereljük a telefont és bekapcsoljuk. Ha megnézzük a beállításokat, látható, hogy a True Tone funkció megjelenik, ki- és bekapcsolható. Összeszerelés után egy több mint 20 pontos tesztelést elvégzünk. Kész is a javítás.